Sziasztok! Nem fogok itt ilyen meglepetés kicsomagolós videót játszani, aki az indexépet látta, az már úgy is tudhatja, hogy ebben a videóban egy kínai karbonvázról lesz szó, amit a saját pénzemen vásároltam, ez pedig nem más, mint a BXT 135-ös Gravel kerékpárváz, úgyhogy nézzük meg, hogy miféle váz ez, csapjunk is bele. Nos, mint mondtam, ezt a vázat én Kínából rendeltem a saját pénzemen, $399 került, és $120 volt rá a szállítási költség, DPD-vel küldték, ezért nem is rizikóztam, tehát az első dolog volt, hogy kibontottam. If you know, you know. A DPD-vel való szállítás az rejthet magában bizonyos kockázatokat, de ez ilyen. A gyártói oldalról rendeltem, megmondom őszintén, többféle gyártónak az oldalát megnéztem, nézegettem kínai vázakat, erről találtam elég sok hasznos és elég pontos leírást, illetve több review is van az interneten, ami miatt én úgy gondoltam, hogy ebben megbízok, és ezt a vázat választom. Nos, ez a váz, ez alapvetően egy Scott Addict Carbon 2022-es Gravel váznak a koppintása, amiben geometria tekintetében eltér a Scott váztól, az nem más, mint hogy a láncvillája az 10 mm-rel hosszabb a BXT váznak. Ez igazából a lényegi eltérés. Ez a váz egy menetes középrésszel rendelkezik, karbon teljes egészében, kivéve ezt a belső betétet. Átütőtengelyes, jár hozzá egy karbonvilla is, amit majd meg fogok mutatni. Teljesen belső bovden elvezetése van, tehát a vázcsöveken belül történik a bovdenházaknak az elvezetése. Ehhez ilyen kis segítő szálakat is behelyeztek, és alul-felül egy túlméretes csapáscsészéje van, pont azért, hogy a belülről vezetett bovdenek azok elférjenek. Ennek a megoldásnak van ugye előnye, hátránya, ebben nem mennék bele, van, aki utálja, van, aki szereti, mostanában ez a trend, kicsit letisztultabb, és amit még érdemes róla tudni, hogy ez kapható egy olyan verzióban is, hogy jár hozzá egy integrált kormány-stüszni kombó. Én sokáig vaciláltam rajta, hogy megvegyem-e azt, de az olyan mértékben lecsökkentette volna a szabadságfokát annak, hogy én személyre szabjam a kezelőfelületet úgymond, hogy inkább azt mondtam, hogy inkább azt elengedem, inkább maradok a stüszni kormány kombónál, ahogy azt én régen használtam, inkább a bovden, illetve a fékcső elvezetéssel fogok egy kicsit játszani. Ami még afelé sarkalt, hogy az integrált kormányt elengedjem, az nem más, mint hogy én elég sokszor szoktam tesztelni mindenféle lámpát, kütyüt, mindenféle bizbaszt, amiknek általában a velejáró konzolja egy körkeresztmetszetű kormányra sokkal egyszerűbben rögzíthető, így nem kell vele annyit mókolni, többet is fel tudok rá rögzíteni. Mi egymás? Úgyhogy ez. Viszont ahhoz járt volna még egy karbon nyeregcső is. A nyeregcső tekintetében egyébként egy 27.2-es nyeregcső átmérőt kapunk. Ez egy normál, körkeresztmetszetű, nem tudom, hogy mennyire látszik, egy körkeresztmetszetű cső, jár hozzá egy nyeregcsőbilincs, ez tök jó, mert semmilyen speciális aeroformájú nyeregcső nem kell bele. Rengeteg rögzítési pont van a vázon is, illetve magán a villán is. Eleve itt a felső csövön találunk 2 darab rögzítési pontot, amire egy ilyen felsőváztáskát tudunk tenni, 2 darab kulacstartó felrögzítési hely van, ami nekem szempont volt. Van rajta ilyen csomagtartó rögzítés, meg sárvédő rögzítési hely. A hátulja egyébként egy UHD fülnek megfelelő váltófület kapott, tehát egy SRAM UHD-s váltót is fel lehet rá szerelni, valamint átütőtengelyes agyat fogad, és az átütőtengelyt nyilván adják is hozzá. A villa szintén egy karbon villa, a nyaka is karbonból van, és mint látható, mind a két oldalon 3 rögzítési pont található rajta. A villa is és a váz is flat mount rögzítésű féket fogad. Ez számomra annyiban jelent problémát, hogy a féket is cserélnem kell majd a bringán. Ugye a régi Planetix-emen egy sima Avid BB7 Road fék van. Kicsit kényelembe helyezvén magam, elregélném még azt, hogy ugye ez egy alapszín, tehát ez egy matt-fekete alapszínű váz. Nem szándékoztam nagyobb összeget költeni a fényezésre, lehet kérni mindenféle extra színben, kaméleon fényezéssel is van minden. Nagyon tetszenek,
de úgy gondoltam, hogy a fekete az igazából olyan, mint a bazd meg, mindenhez jól megy, úgyhogy fekete lett. A vázat lehet kérni enélkül a BXT felirat nélkül is, tehát hogyha valaki magának felszeretné kamumatricázni mondjuk Ashworks-re, akkor szíve joga megteheti, és van rajta első váltó felfogató fül, ami nekem megint csak szempont volt. Én szeretnék megmaradni a 2 tányéros hajtásnál, de meggyőzhető vagyok egyébként, hogyha valaki tud alternatívát ezzel kapcsolatosan. És hogy mi ezzel a terv? Nos, a Planetix-nek a vázát, illetve a régi kerekeit azt valószínűleg el fogom adni, és az új kerekei azok direkt olyanok lettek, ezek a Prime kerekek, hogy ez gyorzáras is, és átütőtengelyes is, úgyhogy ebbe tökéletesen fog passzolni. Na de hogy mi kell lesz ehhez a projekthez még? Nos, mint mondtam, a féket azt mindenféleképpen cserélnem kell, és ha már cserélem a féket, akkor mindenféleképpen hidraulikus fékre szeretnék váltani. Nos, itt mindenki leírhatja a véleményét, hogy ki mit javasol. Most 2 alternatívát látok. Az egyik alternatíva, hogy maradok ennél a 2x10-es rendszernél, és ezzel a GRX 400-as szettel fogom használni, ami most a bringán van, ami tökéletesen működik, teljesen jó nekem ez a 2x10-es szett. Tehát az első verzió az az, hogy veszek egy GRX 400-as hidraulikus fékváltókart, és hozzá 2 flat mountos féket. A második opció az az lehet, hogy eladom az egész szettet erről, és veszek valamilyen nem Shimano, valamilyen kínai L2, vagy Sensei, vagy bármilyen másik gyártó által gyártott váltószettet. Ezekkel annyi problémám van, hogy manapság már inkább csak egy tányéros rendszer gyártanak a Gravel szettekből, ami, mint mondtam, nekem annyira nem nagyon jön be. Nem próbáltam még, de én úgy gondolom, hogy az én felhasználásomnak a 2 tányéros rendszer az jobb megoldás. Meggyőzhető vagyok, ha valakinek van ezzel tapasztalata, írja le a kommentmezőbe. Azt is szívesen fogadom, ha valakinek kínai váltóval van már tapasztalata, ha elektromos váltó, az se baj, azzal is szívesen kacérkodnék. Nem tudom még, hogy mi lesz rajta, ez nem ma lesz összeszerelve ez a váz, tehát ez nem azonnal, nem azon nyomban lesz összerakva. És ami még mindenkit vagy sokakat érdekelhet, hogy ennek a váznak, illetve villának mennyi lehet a súlya. Nos, ez most tüstént ki fog derülni. Hoztam ide egy mérleget, és megpróbáljuk valamilyen pozícióban lemérni. Ez így, ahogy van, a hátsó tengelyel, ezzel a kis polifómmal, kábelkötegelővel és összes csavarral együtt 1241 g, és az első villa az első tengelyel együtt, illetve csavarokkal 472 g. Nyilvánvalóan ez nem ugyanaz a súly, mint az eredeti Scott Addict váznak a súlya. És valószínűleg a karbon sem ugyanaz, ami benne van, de ezzel kapcsolatban nincsenek is illúzióim. Engem ami vezérelt az az, hogy kipróbáljak végre egy karbonbringát, hogy milyen ezt összeszerelni, illetve milyen ezt használni, és akkor még ami ehhez a vázhoz tartozott, így a tartozékok tekintetében, kaptam hozzá egy ilyen bubis zacsit, és akkor nézzük meg, hogy ebben mi van. Van hozzá egy sima, egyszerű nyeregcsőbilincs, egy A7 kupak, ami kifejezetten karbon nyakhoz való. A belső bovdenezéshez bovden elvezető ilyen hézagoló, ez tulajdonképpen arra való, hogy ezen keresztül mennek be a bovdenek és a fékcsövek a vázba, ebbe fog majd becsatlakozni, illetve a kormánycsapágy. A vázról alapvetően az első benyomásaim nagyon jók, a felületkezelése az tök sima, nem nagyon láttam rajta semmiféle problémát, belenézve a vázcsővön belül a karbon az eléggé simának tűnik, illetve itt a középcsapágy résznél ez az integrált alumínium csésze, ez is nagyon szépen néz ki. Maga a flat mountos fékrögzítés is egy kicsit ovalizált, tehát oldalirányba is lehet állítani. A váz egyébként tök jól volt becsomagolva és tök stabilan, látszik, hogy nem az első ilyet csomagolták be, illetve küldték már a tengeren túlra. Amit viszont a vásárlással kapcsolatosan negatívumként említenék meg, az a szállítási idő, valamint a cégnek a kommunikációja, illetve annak a hiánya. Ugyanis ezt a vázat, ezt május 12-én rendeltem,
és nagyon nem volt visszajelzés róla, hogy egyébként hogy és mikor fogják ezt kiszállítani. Annyi volt csak a weboldalon, hogy a váz előkészítése vagy összekészítése az elkezdődött, aztán egyszer csak kaptam egy DPD csomagszámot, a DPD csomagszám alapján rengeteg ideig volt ott, hogy összekészítés alatt, majd pedig most június 2-át írunk, és ekkor érkezett meg a váz. Ezek a BXT vázak már azért eléggé régóta benne vannak a köztudatba, és mind a hivatalos weboldalon, mind pedig az AliExpressen hozzáférhetőek. Én inkább a hivatalos weboldalról történő vásárlást részesítettem előnyben, de kinek melyik a megfelelőbb. Úgyhogy ez lenne az új projektbringa. Kíváncsi vagyok, hogy nektek hogy tetszik. Ez a videó most ennyi lett volna. Remélem, hogy tetszett, találtatok benne bármi hasznosat. Ha így volt, nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!